hogy itt van az egyik lábad, a másik az kb. Itt, és a lábad oldal kicsit kín van. És ha már tudod az oldalid, akkor lepattintod, és hogy a sarkodnak kilököd. Lecsúszolod és úgy kilököd, megtagadod a deszka, és gyorsan, amikor kb. Így van, akkor így visszahúzod, és akkor így rájökezed. Egy olli kell hozzá, és akkor úgy, hogy így, ki és úgy. És akkor megforog, és akkor talán így rájökezed. Következő az meg vagy a Big Spillers, vagy a Popcsobit, vagy a Fake Ennyi.